hogyan viselkedünk mi, mint családtagok, mint szülők, mint nagyszülők, mint gyerekek. És talán kezdjük a szülőknél, hiszen minden családban ez adja a stabilitást először. Így van, csak ahogy a mondás tartja, hogy szülőnek lenni nehéz. Tehát ezt a szülői szerepmintát tanulni kell. Egyrészt a tapasztalat adja, amit mi a saját szüleinktől kapunk, másodszor ott van a mi elvárásunk, az érzelmi elvárásunk, az érzelmi tapasztalásunk, mi az, amit szeretnénk. Onnantól kezdve, ugye, hogy megszületik, megfogan a lélek, önálló érző lény. Innentől kezdve az ő lélekfejlődésében nyilván szerepet játszik ez is, hogy ha fiú vagyok, akkor milyen családfenntartó szerepet szeretnék betölteni, vagy ha lány vagyok, akkor milyen anya szeretnék lenni. De abban a pillanatban, amikor nem az a nemű gyerek születik meg, akit várnak, akkor nyilvánvaló, hogy a női szerepre való felkészülés és az anya szerepre való felkészülés, ez gátolva van. Tehát innentől kezdve a család, az anya minta, az apa minta, az nagy részt függ ugye a tapasztalattól, amit hetedízikózunk, másodszor pedig a saját igényünknek megfelelően mi az, amit ki tudunk bontakoztatni. Az előző adásokban is szó volt ezekről a családi szerepmintákról. Nyilvánvaló, hogy itt a problémákról beszélünk, mert az van, de a legnagyobb hangsúlyt mégiscsak a prevencióra kéne helyezni. Hogyan lehetnek jó szülők a mai fiatalok? Hogyan válhatnak? Mitől? Ki tanítja ezeket a dolgokat? Az iskola, a szülő? Nyilvánvaló azt mondanánk, ugye, hogy hát a szülőnek a feladata, hogy átadja. Csak ott a kérdőjel, mi az, amit átad? Tud-e pozitív szerepmintát átadni? Mi az, ami gátolva van? Tehát nagyon sok jó tanács elhangzik a családdal kapcsolatban, a szülőkkel kapcsolatban, mi az, amit meg kell tenni, mit ne tegyünk, de a hogyant kevesen tudják megmondani. Leginkább akkor kapcsolódnak be, akár az iskolába, akár más közegek, akár nevelési tanácsadóktól kezdve, ugye az első probléma nyilván mi, amikor a gyereknek a tanulásával és a magatartásával van baj. De hát akkor már rég késő, és későn kezeljük a dolgokat. Megelőzni ott kellene, hogy a szülőket felkészítjük erre a szerepre. Én ebben láttam a megoldást, és Szepes Mária néni közreműködésével ezért indítottuk el a szülők iskoláját, ahol tulajdonképpen ezt megtanulja az ember, főleg azokat a gátakat levetni, lesöpörni magunkról, amik már visszahúznak, nem előre visznek, és amik nem rólunk szólnak. Nem a mi feladatunk, nem a mi érzésünket visszük tovább, hanem azok az elavult anyai és apai szerepminták. Ez az tulajdonképpen, hogy a mai gyerekek mások. Tehát számtalan iskolából, számtalan szülőtől azt hallja az ember, hogy érdekes, a mikorunkban még nem így volt, és akkor az az elv működött, az a nevelési elv működött, ahogy engem neveltek. Tényleg az idős pedagógusok is mondják, hogy egyszerűen nem lehet a régi módon kezelni ezeket a gyerekeket, és ezt valahogy tudomásul kell vennünk, hogy egyre inkább mások ezek a mai gyerekek mindenféle szempontból. Más az értékrendjük, más a viselkedési formájuk, a magatartás. Tehát azért, mert én vagyok a szülő, és azt mondom, hogy de ezt most így csinálod, az legtöbbször nem működik. Magyarázatra van nekik szükségük feltétlenül, és el kell mondani, hogy mit miért. Ki kell kérni a véleményüket, te hogy gondolod? Tehát nem a hatalmunkat. Sok szülő azért fitoktatja a hatalmát, mert ő is önbizalomhiányos, ő is gyenge, ő se biztos a saját szülői szerepébe. És hát ugye ezzel sem mondok újat, hogy a gyerektől nagyon sokat lehet tanulni. Tehát az ember igazából odafigyel rá, akkor ő megadja a megoldást, nyilván ezt keretek közé kell helyezni, tehát nem nyakló nélkül engedni nekik, de nagyon sok igazság van abban. Tudják felelősségteljesen, hogy mikor hibáznak, és mikor nem az elején persze. De hogyha egy önbizalomhiányos, egy határozatlan szülő van, a gyerek ezt kihasználja. Tudja, hogy meddig kivel lehet elmenni, mi az, amit meg lehet csinálni, mi az, amit ki lehet használni.
Tehát ezért fontos a szülő szerepe, hogy ő határozottan tudja, hogy ki vagyok, mi vagyok.